Szent Lélek nevében. Az Úr legyen veled. Kedves keresztény hívek, a szülők számára nagy öröm és ajándékot jelent. A keresztény szülők ezt az ajándékot Istennek minden életforrásának köszönik meg. Szent hitünk, tanúság, tanításából azt is tudják, hogy Isten a mi mennyi atyánk, a keresztség által isteni életen részesíti az embert. Gyermekévé fogadja a Szentlélek templomává, és a mennyország örökössévé teszi. Kedves szülők, ti is azért hoztátok el gyermekeiket az Isten házába, hogy erre az isteni életre vízből és Szentlélekből ülessenek, és Krisztus testének az egyháznak tagjával lesz. Krisztus egyházának nevében egyenként kérdetek. Mi a gyermek neve? Július. És mit kértek Isten egyházától Július számára? Keresztség. Kedves szülők, nektek, akik gyermekeitek számára a keresztséget kéritek, kötelességtek lesz úgy nevelni őket, hogy hitünk szerint éljenek. Tartsák meg Isten parancsait, úgy szeressék Istent és embertársaikat, ahogy Krisztussal hittek. Vállaljátok-e ezt a kötelességet? Kedves keresztülők, megígéritek-e, hogy támogatjátok-e gyermekek szüleit a kötelességük teljesítésében? Július. Nos, örömmel fogadok titeket egyházunk. A keresztény közösség, ennek a közösségnek nevében most megjelöljetek. Kedves szülők és keresztülők, jelöljétek meg ti is a gyermekomlókát Krisztusnak, a mi üdvözítőnknek szent jelével. Kedves hallgassuk meg most az Isten igényt, hogy általa megerősödjünk a hitben, aztán véget